Ott toltanak gyerekek. A VS eredményéző egy kormánynak gyakorlatot életében. Aztán mi mindig kérlek titeket, kérem önöket, hogy ne menjenek sehova, ugyanis a rövidő gyűjtők szebbnél szebben karbantartott csodáit is láthatják hamarosan itt a pályán, két kört mennek majd itt, és utána jönnek még az úgynevezett élménykörök. Még egyszer mondom, hogyha valaki hazamegy, úgy döntött hazamegy, szíve joga, mert én szívesen mondanám, hogy maradjunk, amelyik csak tudunk, amelyik csak lehet. Akkor nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen szép számban eljöttetek a mai nap folyamán is. Ezt tényleg teljes szívemből köszönöm. Lantos András kollégám nevében, aki az Eurosport szakkommentátora, egyébként én magam Fábián László vagyok, a Sportautó nevű újság, Sportautó magazin főszerkesztője, és